Hát sziasztok mindenkinek! Ma augusztus 23-ban, péntek, és eredetileg nem terveztem ma, hogy videózok, mert úgy gondoltam, hogy eljövök a Lidlbe, 10 000 forint, azt irány haza hús, ehelyett 37 000 lett, ráadásul gyerek nélkül vagyok. Vivike mamánál tölti ezt a délelőttöt, és akkor majd megyek érte ebéd után. És hát most annyira szerencsém volt, hogy annyi rengeteg piros akció volt, hogy egy csomó dolgot vettem, amit nem is akartam, amit még soha nem próbáltam ki. Ilyen 70%-os akciók, úgyhogy kár lenne kihagyni ezt és nem megmutatni, hogy miket lehet lelni nagyon olcsón. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Robogok haza, nem hoztam hűtőtáskát, és akkor otthon megmutatom nektek, hogy miket vettem. Sziasztok mindenkinek, itthonról jelentkezem be. Gyorsan kipakoltam, átfutottam a blokkot, és akkor mindjárt mesélek is nektek, hogy miket vettem. Telefonálványom nincs, úgyhogy kézbe fogom tartani így a kamerát. Szóval az egész költés, cakum-pakum 37.042 forint, megtakarítással Lidl plusszal 232, teljes kedvezmény 3601 forint. Viszont nagyon sok piros címkés dolgot vettem, de el kell mondjam nektek, hogy most én lettem átverve. Nagyon-nagyon figyeltem, még kifele menet, meg is néztem a blokkot, mert hogy ez az eladó csaj egy új csaj, és a múltkor is elütötte, és aki előttem volt, annak is elütötte, mert más árat ütött be, és amikor már húzta le a dolgokat, mivel hogy lassan dolgozott, volt időm nézni a képernyőn, és majd lesz is egy tétel, beütött nekem 2149 forintot kakós csigára, és szóltam is, hogy én nem is vettem kakós csigát, majd kikulcsoltatta, és az a lényeg, hogy hiába voltak piros címkések a dolgok, egyről nem húzta le az akciót, ez pedig egy grill sajt lesz, ami 1300 forint lett volna eredeti áron, és sajnos én eredeti áron is kaptam meg, nem fogok visszamenni már reklamálni, ez a karaván grill sajt, mert egyébként 390 forintba kerülne, tehát mínusz 70%, 1300-ért nem biztos, hogy megvettem volna, sőt nem vettem volna meg, de úgy vagyok vele, hogy mindegy, ebből tanultam, többet nem állok az ő sorába, mert lassú is volt, és nagyon-nagyon sokat hibázott, és nekem 1000 forint, na hát így jártam, szóval hiába átnéztem, egyszerűen egy ilyen blokkot ott átnézni tételesen, hogy mit húzott le, meg mit nem lehet normálisan, de nagyon jó dolgokat vettem, úgyhogy csapjunk is bele. Ez itt kérem szépen 37 000 forint, de azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jól vásároltam. Rengeteg húsfélét vettem, rengeteg piros címkést, a grill sajtot leszámítva szerintem jó vásárlás volt. És amit el kell, hogy mondjak, hogy egy kaktusz már elfogyott, Marci evett egyet, úgyhogy ezzel kezdem, rakom is be a fagyasztóba. Kaktusz 9 darabos, 2000 forint. És akkor most a piros címkésekkel fogunk haladni, mert azoknak tudom az árát. Szóval volt egy hatalmas nagy kosár, képzeljétek el, pont előttem tolta ki a csaj, és ilyen kis turi volt, na mondom, ezért én visszamegyek, úgyhogy mondom is, miket vettem. 170 helyett 51 forintért, mínusz 70, gabonás őszi barackos Activia. Aztán eredeti áron 600 forint, mínusz 70%, így 180 forint, kecske sajtkrém, kecskekrém sajt, ilyet se ettem még, megkóstoljuk. Lazac. Életemben nem ettem még lazacot, legalábbis hát nem emlékszem rá, hogy ettem volna. 1099 forint helyett 330 forint, mínusz 70%, ez 10 dekás, szóval nem egy nagy kiszerelésű, hogy úgymond, de mivel kíváncsi vagyok az ízére, fogalmam sincs, hogy kell elkészíteni, hogy ezt így eszik nyersen, vagy lesütik, vagy mit csinálnak vele. Vegyük ki a pisztrángot a csomagolásból, szivárványos pisztrángot. Hát akkor szerintem ezt így nyersen kell, vagy hát szerintem igen. Na, mindegy. Majd utána nézek a Google-ben, 330 forint, kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Aztán szintén nagyon-nagyon jó akcióba volt ez a bécsi frankfurti virsli, ami eredeti áron 1500, az új ára pedig 450, és ugye 500 grammos, és van benne 10 virsli, 450 forintért, úgyhogy 45 forintra jön ki darabra, ha jól számolom. A már említett karaván grill sajt lett volna 390, úgyhogy én 1290-ért kaptam. Na mindegy, hétvégén grillezünk, mindegy, ezt meg fogjuk grillezni, vagy sem, vagy én nem tudom, majd benne megcsinálom. Ez egy ilyen 2 darabos paradicsomos grillsajt, de hát, na igen,
Kicsit bosszantó, de ez van. Paradicsomos oregánós. Van még itt piros címkés, ez is abban a kis kosárkában volt. Ez 800 helyett 240 forint volt, mínusz 70%. Nem nagyon tudtam, hogy ez mi, de végül is kiderült, azt tudtam, hogy sajt, zsíros félkemény sajt, és azt hiszem, hogy gouda sajt. Ilyen kis pici dobozkákban van, úgyhogy nagyon-nagyon örülök neki. Ennyi pénzért szerintem ajándék volt, mert így ez egyébként 6-szor, tehát 120 g került 240 forintba. Szerintem eredeti áron 800-ért nagyon-nagyon drága lett volna. Itt is lesz egy piros címkésünk, ez pedig nem más, mint a hétvégi grillünk, azaz a holnapi grillünk. Augusztus 28-ig jó, ma 23-a van, úgyhogy holnap még bőven jó lesz. 1005 helyett 1050, és a múltkor vendégségben ugyanilyet grilleztünk, többféle kolbász van benne, úgyhogy ez lesz az egyik grillünk. És igaz, hogy nem piros címkés, de újdonság, sushi! Vivian 1000 éve meg akarja kóstolni a sushit. Én ettem már, még Németországban, nekem akkor nem ízlett. Ebből is volt több méret, tehát ez az olcsóbb sushi, mert ez azt hiszem, hogy 1300 forint volt. Szóval ezt tényleg csak ilyen kóstolónak vettem, hogyha senkinek nem ízlik, hát akkor ne vesszen kárba. Ebből is volt többféle, volt olyan, amiben ilyen nyers, hajszerűség is volt külön, ebbe is ugye fel vannak töltve, van hozzá szójaszósz, 2 darab hosomaki paprikával, 2 darab hosomaki halfehérjéből készült surimivel, 2 darab hosomaki nyers lazaccal, 2 darab mini kaliforniai maki nyers lazaccal és algából készült kaviár helyettesítővel, egy kaliforniai maki majonézes foltlazaccal, friss uborkával és pirított szezámmaggal, külön csomagolt szójaszósszal, gyömbérkészítménnyel és tormás készítménnyel. A gyerek miatt vettem, de én is meg fogom majd kóstolni, és 1300 forintba került. Most én azt hittem, hogy ez drágább. Pöttyös túrórudi, 200 forint volt darabja, és 1000 éve keresem a kóba ezeket a limitáltakat, de soha nincs. Itt viszont végre találtam a túrógombócízűt, amit én fogok megkóstolni, illetve a másik az a brownie ízű, ezt meg aki szeretné, szóval ezek ilyen újdonságok számunkra. És akkor folytassuk még a húsokkal, hát ezt 3-szor is megnéztem, hogy biztos, hogy ilyen olcsó, biztos le fog járni, vagy mi van ezzel, és hát vasárnap igen, le fog járni, de ugye mi ezt holnap meg fogjuk sütni. Magyaros csirkeszány 1 kiló, és volt még barbecue-s is, csak már ki volt fosztva. 1600 forint, szerintem teljesen korrekt érte. Na, pakolás közben vettem észre, hogy egy tétel abszolút benne maradt a szatyorba, ez pedig ez a habos szelet, ami krémes, 3 darab, 900 forint, isteni finom, többször vittem már vendégségbe, ajándékba, magunknak, Marci egyik kedvence, úgyhogy ezt ajánlom, kóstoljátok meg, mert ár-értékarányban ez nagyon-nagyon megéri. Jövő héten biztos, hogy lesz túrós tészta, ahhoz vettem ezt a bacon, de nyilván nem rakom rá az egészet, úgyhogy marad belőle fél kilós és 1199 forint. Aztán jött még haza 1 kiló csirkemelfilé, 1870 forint volt kilója. Sertés darált hús fél kilós és 990 forint. Szeptemberi tisztasági csomag Viviennek, kezdő részlet, mert nem volt meg még minden, amit akarok. Zsebkendő, 2 csomagot kell beadni, ez 300 forint volt darabja. 350 darabja szalvétának, ebből is 2 kérnek. Kértek még hozzá egy uzsonnás zacskót, amit mindjárt meg is keresek, 300 forint volt, de egyelőre eltűnt, mindegy, ha meg lesz, illetve hát folyékony szappant nem találtam, úgyhogy ezeket kell 1 hónapra így beadni első körben. Na, meg lett ez a kis uzsonnás tasak is. Aztán jöttek haza a natúrjoghurtok, 75 forintért 3 darab, és hát ez is itt maradt, mert párom segített bepakolni, és ő be is rakta a helyére, de jött még haza egy kosida, 12 darabos zacskós, 1500 forint, ez ha ez lesz a borítóképen. Jött haza egy hagymás chips 520 forintért, szóval van itt nekünk egy nagyobb tételünk, Barbie fogkefe készlet, elektromos fogkefe készlet, amiben volt pohár, fogkrém, fogkefe, és különböző ilyen barbis csatok. Itt van, hogy mik vannak benne. Elektromos, azt nem tudom, hogy elem van-e benne, de itt van, igen,
van. Az a lényeg, hogy Vivikének már van ugye új foga, illetve nő is új foga, úgyhogy úgy gondoltam, hogy akkor veszek neki egy ilyet. Marcinak is volt elektromos fogkefe, mikor kicsi volt, verdás, de ő azt már nem szereti, úgyhogy ezt most akkor Vivinek gondoltam, és szerintem nagyon fog neki örülni, hogyha hazajön. Jött haza 2 saláta, 275 forintért voltak leakciózva, 140 grammosak, egy Rosso és egy Bianco. Aztán jött haza egy 4 kilós tehéntúró 350-ért, és akkor jöjjenek a zöldségek. Jött haza krumpli, nem tudom, hogy mennyi volt, mindjárt megnézem. 229 forint volt kilója, és nekem ez 305 forint, majdnem másfél kiló. Aztán hagyma 189 forint kilója, ha magad szeded. Ha zacskóban van, akkor 460, úgyhogy előbb egy olyat választottam, aztán visszaraktam, mondom, szedem én magamnak. Ez a majdnem fél kiló került 82 forintba. Na hát akkor ilyenkor már azért csak nem mindegy. Aztán jött haza egy karalábé, még itt az utolsó nyári szüneti hétre egy karalábé krémlevest is tervezek a gyerekeknek, 370 forint darabáras. Aztán jött haza egy kígyó uborka, 350 lett volna, de lejött belőle 90 forint, szóval 260 forintba kerül darabja. Hoztam 4 csóri kis paprikát, ez is akciós volt, szóval 276-ból, ha kivonunk 70-et, akkor 200 forint volt ez a majdnem 30 deka paprika. Hát idén nem sok paradicsomot vettünk még, mert kaptunk, de most azok már nem olyan jók, amik vannak, illetve a mini az sajnos nem elég, mert azt pótolnunk kell, mert ugye minden nap leszedünk egy tállal, az kevés, úgyhogy vettem paradicsomot is, hát remélem jó lesz, mert a zöldsége szeptember 2-án nyit, és a hentes is, úgyhogy most az a 2 kedvenc üzletem, ahol járni szoktam, azok most zárva vannak. Fürtös paradicsom 600 volt kilója, és ez 335 forint, majdnem 60 deka. Aztán jött még egy cukkini, hát ez meg nagyon olcsó volt, mert 256 forint lett volna, de még lejött belőle 73 forint, szóval ilyen 170 forint körül volt ez a cukkini, 180. Úgyhogy ez is hétvégi grillezés lesz, és még jött haza egy kis répa valami levesbe. Sárga répa, elvileg nem tudom mennyi volt kilója, 700, jó drága, 185 forintba került ez a 3 darab. Egy darab kis citrom, mindig szoktam rakni a kis vizembe. 900 forint volt kilója, és 185, ez az egy kis darab. És hát holnap pizzát fogok sütni, és lesz Hawaii is, és akkor van itthon kukorica, megvettem akkor ananászt is, konzervet, szeletet, ananász 750. És hát vettem egy májas, pedig nem is eszek mostanában, de ez biztos, hogy fogok, mert ezt nagyon szeretem, és nagyon megkívántam. Pikok májas 100 g, 229 forint. A hétvégén vettem a Coopban ilyen szeletelt sajtot, ami mozzarellás, mindjárt megmutatom. Viszont én azt hittem, hogy ez is ilyen mozzarellás, de aztán rájöttem, hogy nem jót vettem, mert pizzára akartam. Úgyhogy kénytelen voltam menni mozzarellát, mert a Coopban nem árulnak, úgyhogy ez lesz a hétvégi, azaz a mai. Hát igen, ma van már péntek, hétvége van, szóval ma pizzát fogok sütni, és megy rá a mozzarella. Ez pedig szokásos 400 forintba került. A legdrágább tétel a kávé volt, 3601 kilója. Többször vettem már, nekünk nagyon ízlik, ezt hoztam most is. Volt ott egy ilyen női részleg, vettem egy reszelőt, mert nincsen, 400 forint. Túró Rudi 1000 éve nem vettem már, 400 forint. Cukor 1 kiló 390-ért, tej 339, ketchup is akciós volt 660, ez a paprikás kolbász is, ez 380 volt, illetve vettem egy ilyen csemege csirke mellett, ez pedig 350 forintba került. Nagyon örültem, mikor ugye mondtam nektek, hogy a 169-ből levonta a 119-et az Activiára, de utána még egyszer hozzáadta, szóval ha azt vesszük, az sem volt akciós áron, és így már egyszer volt egy 1000 forintos tétel, meg egy 170 forint, amivel át lettem verve. Aztán jött haza egy Danonino 400 forintért, és az utolsó tételek, azt hiszem ez egy 1000-es volt, 25 darab ilyen kartonnap van benne, A4-es,
ugye még mindig az iskolai kellékeket szerezzük be. És akkor vettünk még tankönyv és füzetborítót, azt hiszem 400 forint volt ez az A4-es, 10 darab van benne, illetve 3 csomag füzetborítót, ezek is 400 forintok, illetve 2 csomagot vettem, és ő ebből is 3-at ütött be. Hát a gyerekek, ez botrányos. Na várjatok, most már én se tudom, hogy hol vagyok. Hol vagyunk? Füzetborító, fotókarton beütötte 2-szer, és levonta az 1000-est. Oké, és füzetborító 1, 2, 3 csomagot. Valószínűleg ez mind a 3 egy árban volt. Hát ennyi lett volna már ez a rész. Szerintem iszonyú jól vásároltam. Sok új dolgot vettem, amit még nem próbáltam. Sok piros címkés volt. Csalódás a Gouda sajt, illetve mégis, hogy az a joghurt akkor nem 50 forint volt, hanem 170. Mindegy, én már elengedtem, nem fogok ezen rágódni. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban, addig is szép nyarat nektek, nem tudom mikor látjátok, és jó suli kezdést. Jövök majd egy Back to School videóval, de a héten már nem lesz elintézve még egy fotókarton, ami hiányzik, és meg is vagyunk, de hogy még a tornacucc is hiányzik, na mindegy. Úgyhogy ez van még egy hét, úgyhogy nem tudom, hogy lesz a videó belőle vagy sem. Egyébként már mindent megvettünk, eddig Lidl, akkor voltunk papírírószerboltba, játékshopról is rendeltünk, úgyhogy ez meg most a 4. ilyen dolog volt már, úgyhogy na mindegy, találkozunk egy következő videóban, blokkot berakom a videó végén, legyen szép napotok, sziasztok!